A nagymama mindent megenged, és mindig van ideje. És nála jobban nem szereti az unokát senki se. Anyukád azt sem tudja már, hogy hol áll a feje, és apukádnak a sok munkától nincs egy perc ideje, és úgy érzed már tűrhetetlen, hogy senki sem figyel rád, akkor azt ajánlom, hívd a nagymamát. Ha otthon éppen földre borult az elkészült leves, és azt mondják, hogy miattad van, és mindenki ideges, és ráadásul megint koszos a frissen mosott ruhád, akkor azt ajánlom, hívd a nagymamát. A nagymama mindig készen áll, és mindig van ideje, és nála jobban nem szereti az unokát senki se. A nagymama mindent megenged, és nála mindig jó, hogy legyen ki csak veled törődik, a nagymama arra való. Legyen ki csak velünk törődik, a nagymama arra való. Ha otthon olyan a hangulat, hogy mindenki kiabál, mert valaki későn jött haza, és a mosógép se jár, és ráadásul az is baj, hogy rendetlen a szobád, akkor azt ajánlom, hívd a nagymamát. A nagymama mindig készen áll, és mindig van ideje, és nála jobban nem szereti az unokát senki se. A nagymama mindent megenged, és nála mindig jó, hogy legyen ki csak veled törődik, a nagymama arra való. Legyen ki csak velünk törődik, a nagymama arra való. Ha a szomszéd néni bepanaszol, hogy rossz voltál megint, és hiába mondod védekezésül, hogy nem is voltál kint, s ha azt hallod, hogy jobban tennéd, ha befognád a szád, akkor azt ajánlom, hívd a nagymamát. A nagymama mindig készen áll, és mindig van ideje, és nála